Eddig minden az előzetes ütemterv szerint haladt. A mai napra elértünk oda, hogy bejelenthetjük, hogy az építési területet átadjuk a BMW számára. Az áram- és gázellátással kapcsolatos kivitelezések megkezdődtek. Minden az ütemterv szerint halad a két autópálya lehajtó megépítése tekintetében. 2021 végére az első autópálya csomópontot megépítjük, és az ipari park körüli útépítések is az idei, a jövő esztendő végére befejeződnek. Zajlik a Budapest és Debrecen közötti vasútvonal fejlesztése. 2023 végére azzal is végezni fogunk. A német iskola indításával kapcsolatos minden munkát elvégeztünk. És a BMW felvette az első munkavállalóit itt Debrecenben. Tehát a következőt tudom önöknek mondani, eddig minden fél, a BMW, a kormány és az önkormányzat is tartja az ígéreteit és teljesíti a kötelezettségeit. Ugye ez a beruházás több mint 1 milliárd eurós beruházás, amelyhez a magyar kormány 12,3 milliárd forintos támogatást biztosít, és ez a támogatási szerződés június végén hatályba fog lépni. Ezt a mai megbeszélésünkön a BMW és mi is megerősítettük. Ahogyan azonban a leendő gyárigazgató is világosan elmondta, a világjárvány egy váratlan, rendkívüli helyzetet állított elő. És váratlan és rendkívüli helyzetben rendkívüli intézkedéseket kell hozni. És egy ilyen volumenű beruházásnál természetesnek kell tekintenünk, hogy az építkezés menetrendje kapcsán néhány hónapos változtatásra sor kerül. Azonban szeretném leszögezni, hogy minden a szerződéses keretek szerint fog így is történni. Semmilyen megkötött szerződés módosítására nincsen szükség. A világjárvány okoz néhány hónapos eltolódást a világgazdaságban is, így tehát tekintsük azt természetesnek, hogy itt az építkezés menetrendjét is egy néhány hónapos tólig határral módosítani kell. De olyan kérdés nincs, hogy megépül-e a gyár, mert a gyár meg fog épülni. Ez egyrészt itt is világosan látszik, másrészt pedig a leendő gyárigazgató és a BMW képviselői is mindezt világossá tették. És olyan kérdés sincs, hogy elkezdik vagy nem kezdik el az építkezést, mert az építkezés elkezdődött. És ebben a helyzetben még egyszer mondom, természetesnek kell tekintenünk, hogy néhány hónapos tólig határok között változik az építkezés befejezésének pontos dátuma. De tisztelt hölgyeim és uraim, a területet ma átadjuk a BMW számára, a gyár megépül, Debrecen pedig a globális autóipar egyik nagyon fontos fellegvára lesz. Egy olyan együttműködést hoztunk létre, amelyhez hasonlóban önkormányzat még nem vállalt Magyarországon ilyen nagyságrendű szerepet. Óriási felelősség terhelt bennünket, egyrészt a BMW csoport, másrészt az ország, harmadrészt pedig Debrecen polgárai felé. Hiszen vállalásaink teljesítése feltétele a fejlesztés sikerének, a vállalások teljesítésének elmaradása viszont megsúsíthatta volna azt az autóipari fejlesztést, amelyhez a város, a régió és az ország is óriási reményeket fűz. Ha körülnézünk most ezen a területen, akkor könnyen megállapíthatjuk, hogy milyen változásokon ment keresztül az elmúlt másfél évben. A BMW-vel kötött szerződés aláírása után azért sokszor megfordult a fejemben, hogy nem a lehetetlenre vállalkoztunk-e. A válaszom ma itt az, hogy de igen, a lehetetlenre vállalkoztunk, de azt is teljesítettük. Csak néhány mérföldkő az elmúlt másfél évből megállapodtunk több száz tulajdonossal. Fél év alatt megvásároltuk a majdani gyár 400 hektáros területét, elvégeztük a teljes terület régészeti feltárását, megmozgattunk 2,1 millió köbméter földet, mezőgazdasági területből a BMW által meghatározott szigorú műszaki tartalomnak megfelelő ipari területet hoztunk létre, közben vasutat és autópályát terveztünk, és jelenleg is dolgozunk az északnyugati gazdasági övezet külső infrastruktúrájának fejlesztésén. Debrecen városa tehát rekord gyorsasággal mindössze másfél év alatt alakította ki a BMW új gyárát fogadó ipari területet.
A kitűnő kooperáció a BMW-vel és a magyar kormánnyal hozzájárul ahhoz, hogy pozitív és perspektívikus jövőt építsünk a városban és az ország keleti részén. Azt hiszem, hogy joggal jelenthetjük ki, hogy mind a BMW csoport, mind Magyarország kormánya megbízható partnerre talált Debrecenben. Az elmúlt években az itt látható fejlesztéssel együtt több mint 700 hektárnyi ipari területet hoztunk létre, amelyeken gyárak épültek, és több ezernyi új munkahely keletkezett. Ezek az eredmények bizonyítják, hogy a létrehozott ipari területek itt Debrecenben, a város kezében jó kezekben vannak. Kiemelt jelentőséget ad a mai eseménynek az a globális veszélyhelyzet, amit koronavírus járványnak nevezünk, amely az élet minden területén jelentős veszteségeket eredményezett, és valószínűleg ez a helyzet velünk marad a következő hónapokban is. Fontos azonban leszögezni, hogy szövetséget kötöttünk, amely hosszú időre összeköt bennünket, Magyarországot, a BMW csoportot és Debrecent. A most elhangzott nyilatkozatok alapján pedig határozottan rögzíthetjük, hogy mindannyian elkötelezettek vagyunk az új gyár felépítése mellett. A cél az, hogy megfelelő ütemezéssel a mögöttem lévő területen az új gyár működésbe álljon.